Nagyon sok szeretettel üdvözlök újra mindenkit a Kisfakon csatornán. Egy igen rövid videót szeretnék mutatni, egy apró trükköt, ami azonban legalábbis a mi ízlésünk szerint egy nagyon fontos trükk, amit én is 2021-ben tanultam édesanyámtól. 2021-ben már megmutattam, hogy sok-sok 10 éve hogy készítjük a kovászos uborkát. Ugye most is szedjük a kertből folyamatosan, hát most is szinte egy fél ládával itten készülök kovászolni. És én megmutattam részletesen, hogy itt a Párciumban, ahol én élek, általában kevesebb több elven nem fűszerezzük túlságosan sokféle fűszerrel, vagy nem fűszerezzük úgymond agyon. Hát a videó az már fel van téve, hogy milyen fűszerek és milyen arányba kerülnek bele, de azóta én tanultam egy trükköt, és akkor erről szeretnék most pár szót mondani. No kérem, az újdonság, az új trükk, amit 3 éve próbálok, az nagyon egyszerű, pofon egyszerű. Ugye kovászolni lehet burgonya szeletekkel, kenyérrel, stb. Ugyanakkor tényleg leteszteltem, összehasonlítási tesztet is csináltam, tehát amikor 2 üveget raktam be, egyiket így, másikat nem így, és egyértelműen merem állítani, hogy nagyon jó az eredmény, ki lehet próbálni, tehát aki például 2 üveggel kovászol, az egyiket csinálja úgy, ahogy most mutatom, a másikat meg úgy, ahogy szokta, és meg fogja látni, hogy mennyivel jobb lesz az egésznek az állaga. És a trükk az pofon egyszerű, a 2 félszelet kenyeret, hát előtte egy fél órával ki szoktam menni, picit megszikkadjon, és egész egyszerűen előpirítom. Nagyon furcsán hangzik, de pirítós kenyérrel készítem a kovászost. Ettől annyira klassz lesz az állaga, tehát az igazi, roppanós, nem lágyul, nem semmi. Egyébként sem szokott, ez az igazság, de így valahogy jobb lesz, tehát akkor érzi igazából valaki a különbséget, ha készít egy üveget úgy, hogy de egyszerre, hogy hagyományosan, például kenyérrel vagy burgonyával savanyítva, és készít egy másik üveget pirítóssal, és meg fog lepődni, hogy mennyivel jobb lesz az állaga, ha egyszerre megkóstolja mind a kettőt. Ugye ez az egyik, a másik meg a videóban ezelőtt 3 évvel, amit feltettem, vagy 2 évvel, hogy szoktam én készíteni, elfelejtettem valami lényeges dolgot mondani, hogy a só, amit használok a léhez, ami most épp fő ott felfele, abba mindig befőzési sót használok, tehát jódmenteset. Ez is nagyon-nagyon fontos a megfelelő állaghoz. Tehát igazából a 2 trükk, amit ma be akartam mutatni, az annyi, hogy pirítós kenyeret használok, és jódmentes sót. És egyszerűen tökéletes lesz az állag. Ezt az apróságot én is 3 éve tanultam, de azóta már csak így készítjük. Megvárom, még megpirul, és megmutatom, hogy mennyire pirítom meg, ahhoz, hogy szerintem optimális legyen. El is készültem. Ennyire kell megpirítani. Tehát nem kell koromfeketére pirítani, enyhén pirított kenyérre van szükség. Egyszerűen mérföldekkel jobb lesz a kovi-ubi íze és állaga. Érdemes, még egyszer mondom, egyszerre 2 módszerrel gyártani, és akkor igazán érezni fogjuk a különbséget. Na, hát ugrik a kenyér bele, aztán majd ha kihűl a sós víz, akkor jön az is. Beugrott a kenyér a helyébe, jöhet ez a lenyomató. Ez nagyon fontos, mert így a kenyér sohasem lóg ki a sós vízből, és egyszerűen ennyi az egész trükk, tehát jódmentes só, és pirítsuk meg egy picit a kenyeret. Csak próbáljuk ki egyszer, és akkor meglátjuk, hogy igazam volt-e, vagy sem. Hát köszönöm a figyelmet, ez egy nagyon rövid kis tipp lett volna, mára ennyi, viszontlátásra.